Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, megint itt vagyunk, eltelt egy hét, hoztunk két olyan autót, amelyek közül igazániból azt mondhatom, hogy mindkettő visszatérő, csak az egyiken volt egy ilyen ráncfelvarrás, vagy mi az más, a másikon pedig kicserélték azt az alkatrészt, ami itt nálunk is tönkrement. Az egyik egy Focus RS Plus, a másik pedig egy új Mustang. Jánosom, a Focusszal fogunk kezdeni, hozzád fordulok először, hiszen legutóbb, és hogyha ide fölklikkeltek, akkor ezt meg is lehet nézni, legutóbb nálad állt meg ugye a hajtás ebben az autóban, a hátsó diffie, ami azóta kiderült, hogy ez egy szériahiba. Nem megállt, csak néha megszorult, és ugye szépen. volt egy kis galandom, olyan, mintha a kanyarba behúznád a kéziféket egy pillanatra. Ó, ez sok. Jézusom, szóltam, hogy Feszül a hajtás. Igen, ott olyan volt, mint összeakadt volna az egész, és alig tudtam kiszedni belőle. Így 4 kerékkel össze-vissza kóvályogtam. Igen, azóta egy nagyobb diffire kicserélték, apróságokat azért még módosítottak elől is a motortérbe, de alapvetően szerintem ugyanaz, mint amit próbáltunk, csak szerintem nálunk előtte nem performance csomagos volt, ugye ezen most a nagyobb kerék igen. Van, komolyabb fék, stb. Könnyebbik és nagyobb, igen, de továbbra is 350 lóerős az igen, de igen, kerékhajtás. maga a tudásra ugyanazt tudja a kocsi, csak valószínűleg ezt megbízhatóbban ezt lehet elmondani róla. Csabi, akkor neked volt pedig, elsőre mentél, neked volt a jobb időd, ugye targeteltük nagyon az RCZR-t a 47.0-jával, de jól emlékszem 47.232, nem néztem meg pontosan, de valami ilyesmit mentél, van emléked még erről, pontosan tudtam, van emléked erről az autóról még, hogy milyen volt ezzel menni? Jó volt vele menni, nekem az rémlik, hogy tényleg jó volt. Szerencsém volt, hogy én mentem az első kört, és nem Jani, akinek megszorult a diffi. Jó volt tényleg, szerintem a hot hatch közül továbbra is ez az egyik legjobb, de mindenképp a legélvezetesebb ezzel a különböző hajtási módokkal, hogy ez nem csak az elejét húzza, hanem a hátulját is tudja tolni. Szenzációs olyan szempontból, hogy mennyi mindent lehet állítani. Hogyha ez megbízhatóan is működik, akkor tényleg szerintem egy nagyon jó opció. Miközben lejátszátok, hogy ki fog kezdeni, annyit tennék csak hozzá, hogy közben ugye kétkerék hajtással megérkezett 600-addal mögé a Civic Type R, ugye az új verzió, és ugye az kétkerék hajtás, és hát a Honda fanok azok nagyon erősen mondják, hogy ők jobbak, hiszen ez összkerékből tudott csak alig jobbat, úgyhogy kíváncsi vagyok, tudtok-e most jobbat menni, azt hiszem te döntesz. Igen, hát múltkori tapasztalatokból kiindulva, amikor az elsőnek van jobb esélye, most hagyom Janinak meg. Jó, rendben, menjen Jánosunk. Így korrekt. Jó, egyébként nagyon korrekt. Ugye? És akkor nézegetek neked hot hatch időket. Figyelj, szerintem a legjobbnak kell lenni hot hatchből. Igen, és az ugye a 40, nem hot hatch, de az RCZR még mindig a target a 47.092-vel. Ugye utána már ez RS jön 47.232, a Civic Type R 47.292. Igazándiból az a ugye 47 alá egy icipicivel, ha be tudnánk menni, akkor az már jó, nem? Azt mondod, hogy 46. A 46 vége az például TTRS, tehát ott azért már nagyon, nagyon más a műsor. Hát ami azért 400 lóerő. Ami azért 400 lóerő. Mondjuk ez 350. János lekapcsolgat mindent, és aztán meg is indulunk. De nagyon szép kocsi. Egy ismerősöm használ ilyen autót, és ő imádja, pedig voltak nagyon komoly autói, és idén vett egy ilyet. Imádja. Hogyha kell, akkor tud vele csöndben gurulni, ha kell, akkor tudja pufogtatni a motorját és örültködni idézőjelben. Emlékszel erre, mikor mentél vele, és elveszed a gázt, úgy durrog, mint egy erről? Igen, azért mondom, hogy ilyet is tud. Tényleg egy sokoldalú autó. Igen. Jók is egyébként az eladásai, nagyon jó számokat hoz, mert annyira nem életveszélyesen drága, és tényleg technikailag, pont az összkerékhajtás miatt, meg ez a kis nyalánkságok, hogy drift mód, meg stb. És ugye akkor tényleg tudsz driftelgetni, nyilván sokba kerül, mert utána veheted a gumiszettet. Hát jó, de ez de tudsz, mindennel így van. Tehát ilyen buta biztos, hogy igen. Bekapcsolod a módot, meghúzod a kormányt, letaposod, és tök jó, csak ellen kell tartani. És hát az, hogy ilyen rajtprogram van benne. Óriási. Ropog, mint egy hadseregő. Szépen mozog már nagyon szépen mozog. Igen.
ez amikor látszik egy autón, hogy lendületesen mozog. Tehát ebben van a 47-es idő. Igen, és ezen most nagyon jó gumik vannak, ahogy néztem, Igen. tehát a általunk kedvelt márkának az egyik legjobb gumia. Ez a francia? Vagy Nem azért szeretjük, mert francia, hanem azért, mert jók a termékeik. Sorry, de ez így de hozzátartozik. Én is versenyeztem, úgyhogy Igen. abszolút. Főleg versenygumikban ezek kiemelkednek a mezőnyben. Igen. És szépen fordul a hátulja igen, is. és úszik utána. Időmérés 496. És az a baj, hogy lassabb. Lassabb. 47-496. Az baj. Az baj, mert az 2 tizeddel lassabb, mint a korábbi verzió. Azt kell, hogy mondjam, sajnos ennyi még akár az időbe is lehet. Abszolút. Időjárásba, pályába, Abszolút. meg akár bennünk is. Mondjuk hát, érdekes, mert csak a Type R meg az M3, ami közé csúszik így. csúszik, igen. Tehát olyan sokat nem esett ezzel hátrébb, de a 2 tized az baj. És hova tűnt Jánosunk? Nem tudom, azt nézem én is, hogy merre jár. Megint visszahoz az autót valami technikai problémával. Hát, Figyelj, nem a úgy. 2 tizedek vannak, csak egyébként amikor ezredekért harcolunk, akkor nekem a 2 Igen. tized a sok. Igen, ez igaz. És tudjuk, hogy ezredekért harcolunk, mert az abszolút Látjuk. utcai autók azok ezredekben vannak. Én egy picit azt éreztem egyébként, hogy már tolta itt az elejét. Bejáraton igen, de aztán, hogy visszaállt a De gázra, utána, ment igen. a hátulja. Mesélj János, mert nem jó az idő. Kicsit úszkált a feneke, kicsit megzavart, most azért álltam meg, hogy ott ilyen kijöttek valahonnan betondarabok első kanyarba, és hogy megzavart, hogy láttam, mert hogy pont rámentem volna az egyikre. És azt most elpakoltam. Most elpakoltam onnan. 2 tizeddel lassabb csak, mint az előző, de lassabb. Nem tudod. Nem tudom. Pedig a rajt jó volt. Pattogott, ugye most a legkeményebb beállításban mentem, úgyhogy lehet egyel visszább kéne menni. Vegyük vissza. Vegyük vissza, változtassunk valamit, Meg és a akkor rajtprogramot is állítsátok át. Állítsátok át, rajtprogram nem volt egyébként rossz, csak akkor próbáljunk egy másik De verziót, abba is beleugrottam, tehát szerintem az is. Kicsit büdös. mert Igen. ez nem jó. Hagyjam a rajtot inkább. Jó, nem, hát kibírja. Settings be. Na, rosszat nyomtam be. Úgy mindenki van kapcsolva. Oké. Jó. Szóval egy folyamatos csúszásban volt a hátulja. Minden, itt is ugye a hús. Pedig a gumik is jók, meg minden jó. Nem tudom. Tehát nagyon fura nekem. Mondom, a rajtba beleugrottam, tehát utána újra elindultam szerintem. A kötelejét néztük, és az olyan sikeresnek tűnt. Azért egyre puhábbra vettem most neki. Jó. Nyilván érdemes változtatni, mert az, hogy nem megy jobbat, mint az előző verzió, az azért az baj. Bár emlékszel, azzal ilyen kora este mentünk, nagyon jó hőfokba. Igen, most a meleg, nagyon meleg van, ugye az a turbómotor. Igen, a turbónak nem tesz jót, igen. Nézők mindig azt várták, hogy menjünk jó melegben, neztek, megyünk jó melegben. Ez egy jobb. Ez jó. Ott azért volt egy mozgás mindjárt. Nem, valahogy mondom, egy kicsit idegbeteg a hátulja, de De iszonyat jól mozog, meg a pukkogás megvan benne, igen. tehát hogy egyébként én érezném benne az időt. mondom, szerintem lehet. Én túl sokat csúszkáltam. Jó, azért azt lássuk, hogy 47-en belül már ott azért a hiba önnek benne van. Tehát ez volt viszonylag Itt gyors. meg ugye, hogy átpattogtam, nagyon rossz helyről kezdtem el ezt a balust itt a legvégén. Aha. Próbál nem leesni a kanyarokról egyébként, ügyesen. Pontos kör volt. Pontos kör volt. Kíváncsi vagyok nagyon. Időmérés 48 881. Háló, kérem? Az valami nem széles. És nem láttam benne a 2 másodpercet? Azt nem tudom, az mi lehetett. A sikán volt egy picit lassú, de a többi része nem volt bajom, de valami gondja van, mert nagyon lassan jön. Tehát valami üzemmódot váltott a kocsi. Vagy ez megint egy olyan időkülönbség, amit nem fogunk megtudni soha, hogy miért történt. Valami baja van? Valami baja van, vagy mi történt? Szerintem sajnos megnyomtam a menetstabilizátor bekapcsolóját még rajta előtt, amikor a start-stoppal leállt, ki akartam kapcsolni, de azt is megnyomtam, és fogta elején, és a végére hol jó lett, Menjünk hol egyet, nem, Igen, de akkor menj vele még Menjél egyet. vele még egyet. Próbáljuk meg.
Sokáig kell nyomni, hogy írja majd előtted az üzenetet, hogy SC off, és Jó. akkor megy alul a csík. Jó. Megy még egy kört. Nem jó üzemmód. Most jó. Mondjuk máshogy szól, mint előbb. Igen. Nyilván ilyenkor megint majd hozzá fognak szólni, hogy nem méregettük második kört. Múltkor valaki hozzászólt, és aztán mondtam, hogy amikor megforgás volt, meg a Hachival is, amikor félforgás, azért engedjük, mert azért szeretnénk a legjobb időt megnézni. Ebben a hőségben csak úgy mondanám, hogy ebben a hőségben Nem segít a harmadik kör semmit. harmadik Én is ezt akartam mondani. Itt már gumik ilyenkor. Igen. Tehát most egy kb. 60 mondjuk- fokos aszfalton megyünk. Mondjuk egyébként egészen más tempóval jött át a igen, sikánon. Hát nem fogja. Igen. Hogy lebillent az óra. Igen. Oda is másképp megy el. Jobb volt. Na halljuk. Zömérés 47, 334. Az tök érdekes, hogy megvert téged egy tizeddel, de még mindig egy tizeddel lassabb, mint az előző. Hát akkor ez a hőség. Igen. Figyelj, igazából a kocsi nem tud többet, tehát hogy Nem, hát a kocsi ugyanaz gyakorlatilag. a hátsó diffi lett kijavítva. Az már nagyon jó hír, hogy nyertél, Aha. és az is nagyon érdekes hír, hogy nem nagy a különbség, egy tized, 3.34 az ő 400 valamennyireje, de a 2.32-től továbbra is egy tizedre vagyunk. Egy 10 másodperc. Semmi, Jani azt mondja, hogy ez valószínűleg a meleg. Tehát most meg átestünk a ló túloldalára, a meleg a talaj is, meg meleg a levegő és a turbomotornak. Igen, így ennyire nem tudjuk És belőni, hogy- tehát És hogy igazániból azt lássuk, hogy a két autó között nincs különbség, amihez Nincs. mérjük, csak a diffi más. Hát Ugyanazzal most már kb. két fókuszeres és kb. Ugyanaz. azért mondom, Igen. hogy ugyanazzal kb. Ugyanazt tudtuk menni. Igen. Ebből is látszik, hogy a fejlesztésekkel megbízhatóbb lett, hiszen most kibírta a Igen, most köröket. három kört kibírt. Három Múltkor kört kettőt kibírt, se. igen. Viszont nem lett gyorsabb. Így van. Élményre így már jó volt, ugye ki kell kapcsolni a Az sokat menetstabilizátort, segít. látszik, hogy sokat segít, így már ott gázt. Igen, jó pofon. Továbbra sem tudta megverni az Szerintem RCZ-t. hot hatchből ez egy nagyon-nagyon jó. Nagyon jó kocsi. Srácok, térjünk át a másikra, ami az új Mustang. Ráadásul, ha jól tudom, akkor az automata 10-sebességes váltó van benne, amire nagyon büszke a Ford. A sajtó az nem feltétlenül ugyanígy vélekedik róla. Igazániból azt mondják, hogy működik, csak túl sokat vált. Nyilvánvalóan túl sok a fokozat Igen, belőle. ezt akartam, hogy minek pontosan a 10? Mert hát a BMW-nek van 8, meg a Mercinek is 9. már 9, tehát akkor nekik legyen 10. Csak ezért Azt valószínűleg. hittem Hát túl a gyenge. Lexus, tudod, az is 10. Tudom, hát az borzalmas volt. Mi volt? Stage? Már nem emlékszem. Multistage. Multistage, De az volt. a hibridje Az a van. hibrid. Tudom, csak azt kellett De- megtanulnom. igen. Olyan ez, mint a Hibrid. Takumi. Tanulom én ezeket, nagyon keményen. Hibrid multistage volt az. Akkor szokás szerint, hogyha ide klikkeltek, akkor megnézhetitek, mert Pista egyébként tesztelte az új Mustangot, volt külföldön, és ráadásul ő egy azt hiszem csak 6 sebességes manuális tudott, mert ott nem sikerült még a 10-re felfejleszteni, pedig ez vicces, nem egy ennyi kulissza. Az ilyen Fast and Furious. Az, hogy mindig van még egy fokozat. Játszátok le, hogy ki megy vele, ugye nagyon, ha jól tudom, más nem változott, János. Veletek azért csak sűrűbben vagyok tényleg. Oxigént szívjátok csak el. Szóval, hogy más nem nagyon változott. Ez ugye ugyanaz a motor, az 5 literes. De 450 most már, tehát hogy erősebb. 450 lóerős? De azt mondjuk el, mert ugye ebben már egyszer-kétszer belefutottunk, hogy a Ford szerint is ez Gran Turismo, az meg sportkocsi, tehát hogy az a motor sportos vonal. Abszolút. Tehát, hogy ez egy, Nem, ez nem a ilyen... főnök nem a hothatchek ellen fogom Azért van. nézni, hanem az amerikai autók ellen, Igen, és bocsánat. azok ellen nem megy rosszat szerintem. Majd azért nyugtával dicsérd a köridőt. Ki megy? Mehetsz, ha akarsz. Na, ha mekkora volt a szája, ugye Én tudom, kioktatott. mindent ki tudok benne kapcsolni. Nagyon Na, büszkék vagyunk. akkor ne állíts majd le, hogy maradjon. Igen, is vagy jó. mondd el, hogy kell. Dehogy mondom. Meg igazából tök mindegy, mert úgyis elnyomkodja rajtnál. Ez meg a másik. Így. Na, van Vinyusnak egy 40... Rosszul kezdődik. Mi a 30 legyen? Mire gondolsz? A 4-esre nem vagyok biztos az elején. Én sem. 48-135, volt egy 48-404, ez még mindig Vinyus. És ezek mik? Várja, itt egy És ott egy Ford Mustang, az volt az előző, 48-722. 48-722. Tehát a Vinyus először tudott 3 tizeddel, aztán 6 tizeddel jobbat amerikai autóból.
De, hogy ennek az elődje ugyanezzel a konfigurációval, azt hiszem kézibe talán. Szerintem ahhoz hasonlítsuk. Jó. Ezen mondjuk jó gumi van, ezt megint el kell, hogy mondjam. Megint az a márka. Az a márka és a Pilot Sport 4S, ami a legújabb. Nem rossz gumi, sőt, Nézzük meg. meglátjuk. Nem emlékszem tisztán, hogy az előző az kéziváltós volt-e. Nincs meg fejben, az nem ma volt már. Esetleg klikkeljenek a... Esetleg, hogyha ide fölnyomtok, akkor ide be fogjuk linkelni az előző Mustang GT-t, és akkor azt meg lehet nézni közben, hogy a 48 722 az egy milyen váltóból alakult ki. És írjátok hozzá, mert addigra már úgy se tudok hozzászólni, mire hozzáírtok. Az ülés ebbe is tetszeni fog. Igen? Helketes. Helketes? Viszont Haladjál el! azt szoktad, hogy melengét szokta szeretni, ebben van szellőztetés most. Haladjál Már jó. el, Ket! Ez ilyen sok kipufogós kivitel. Hát 4 helyen jön ki a gáz. Csak nekem annyira nem tetszik a felni, valahogy annyira egy ilyen matchbox játékautónak tűnik tőle, nem? Én kérek elnézést, de nem tetszik a felnie. Fantázia a felnéjében úgy nem annyira. Meg Zoll sem sok. Szóval, hát de 19 így is, csak nagy az autó. Én nagy az autó, azért nem látom. Meggurította. Figyelj, a váltásidő nem rossz. Elindult, igen. Nem rossz. Jó. Milyen érdekes hangja van. Nagyon mély. Emlékszem, régen talán 2 évvel ezelőtti Astra OPC-nek volt olyan, mintha valamilyen ilyen levegőt fújnál valami ilyen műanyag papírral. Borzalmas hangja volt. Ennek egész jó. Egész vállalható. És figyelj, nem megy ez olyan rossz. Azért ott Hát volt himbálózik. pattogás, hát jó. Hát. Ne haragudj, ha a haverod átereszti a sikánon, dübül, akkor persze, hogy himbálózik. Ez egy vadló, vagy micsoda. Hát ez itt Figyelj, teljesen visszafogta magát. kultúráltan adja elő. Nem volt bunkó. Nem, semmi. Ütemérés 47,939. Na, 39. akkor jó. 8 tizeddel oda csapott a réginek. Na, És konkrétan 47,9 megveri Vinyus kocsiját, és konkrétan pont előtte melyiket? van. A Vinyus korvettjét megveri 2 tizeddel, és pont elé helyezkedik be. Hát ez gáz. Igen? Nekem nem, de neki az Tibinek lesz. nem lesz boldogság, Igen, ugye? azért mondom, hogy ez... Tibi, ne nézd ezt az adást. Nem lesz ez jó neked. És harmadszor már nem tudjuk visszahozni a korvettjét, hogy megint megnyugodjon, mert már nincs mire hivatkozni. Milyen gombot nyomjunk meg benne? Igen, már lassan az ablaktörlő ne menjen, vagy... Új, na mindegy. Jó is, hogy most még nincs itt. Ajjajjajjajjaj. Na, és ebből látszik, hogy hiába ment jó a srác. Most bement a fűbe? Hát egy összekoszolja picit. neked a kereket? Nem nagyon. Meg a pályát? Szerintem ez jó ötlet volt, János. Tehát köszönjük, hogy itt vagy velünk. Nem, szerintem az első körbe koncentrált, hogy szépen menjen, és most nem koncentrált annyira. Ennek volt értelme, hogy összekoszolod a pályát, meg a gumit? Végre sikerült kikapcsolni az ESP-t. Ó, Tehát eddig tartott. ESP-vel mentél ilyen időt? Aha. akkor Mert jól ilyen nagyon működik. nagy csúszásnál még így megfékezgette. Nem volt baj, mert megverte még Vinyus korvettjét is. Hát azt tudom, mert jó megy. Tehát csak hogy hiába nyomogattam, meg kiírtam, most már ugye hagytam, hogy akkor legyen valami. Aha. És most És már biztos, hogy így akart? de nem így jobb, mert tényleg fékezgeti, tehát Aha. lehet vele De gyorsan. nagyon szép volt az idő. Nagyon szép. 47,9, tehát 2 Ott, tizeddel mikor gyorsabb, mint átpattogtam, Vinyus. ott éreztem, hogy így ugrott egyet, és így valami nem történik. Aha. És akkor most a levezető körbe ott is kapcsolgattam. Itt pont dicsértünk, hogy elvetted és jól gyorsították ki. Az én voltam, igen, de azt éreztem, hogy ha nem veszem el, akkor meg fogja még jobban. 47,9, úgyhogy nagyon le a kalappal. 8 tizeddel gyorsabb, mint az előző. régi, ami ugyanilyen volt. Ülj rá a És vadlóra. csak simán ő váltogatott, S-állásban Hagytad. mentem. Aha. Most egyébként mindent úgy nagyon- hagytam, Hát tehát most a most 10-ből én se szeretnék És kavarni. nagyon-nagyon azt néztük, hogy nagyon-nagyon lendületesen és rövid váltási időkkel váltott. Figyelj, mondom, nekem ez nagyon-nagyon jó időnek számít, tehát hogy sokkal lejjebbre vártam. Oké. Jó utat! Egyébként nem hordtam fel koszt. Nem? Na nézzük. Elképesztő, neked mondjuk 3-at váltott az első kanyag, de nagyon-nagyon komolyat rajtol. Jó. Mondom, abszolút én elégedett voltam, csak ez zavart, hogy meg És nem felháborító fékezett. hangja van?
Igen, és jó. És azért, hogy amerikai autóval bementetek 48 alá, Nem tudom milyen gumi van rajta, de baromira beton. ugyanannak a márkának, a franciának ugyanaz a gumia, mint ott, úgyhogy nem csodálom. Azt mondta a Csabi is, hogy ez nagyon jó gumi. Nagyon jó. És mondta, hogy a legújabb van rajta. Igen, tehát hogy az most úgy nagyon dolgozott az egész autó. Azért zavart, hogy nem tudok kigyorsítani úgy, hogy én szeretnék. Figyelj, nagyon tisztességesen megy, és nem csúszkál be. Úgyhogy bízom benne, hogy még egy pici lehet benne. Figyelj, most megnézzük, hogy érdemes-e kikapcsolni az ESP-t. Időmérés 48 egész. Nem érdemes. 040. Jó, mondjuk 10-en belül vagytok, tehát akkor meg vagyok nyugodva. Azt a mindenségét, mindketten ugyanoda, Vinyus elé, és mindketten megvertétek volna, és egy 10-en belül vagytok. Az azt jelenti, hogy akkor megint ki van autózva a kocsi. Nem, ebben még szerintem van. Le a kalappal, mert bebizonyítottad, hogy teljesen mindegy, hogy ki van-e kapcsolva a menetstabilizátor vagy nem, ugyanis 10-en belül vagy. Ugyan ő nyert, de 48-0, neki meg 47-950 valami, tehát 10-en belül ugyanoda érkeztetek volna Vinyus korvettje elé. Tehát tök ugyanaz, nagyon tisztességes, nagyon szép kört mentél. Milyen volt belülről? Élménymentes vagy akörüli, tehát igazándiból úgy... Nagyon jó a gumi rajta, nem? A gumi nagyon jó, az nyeri meg az autónak szerintem, tehát az úgy fogja, ez csak egy közepes gumi lenne rajta, akkor esélytelen, hogy ezzel jól menjünk, ezzel viszont tök jól elfordulgat. Az eleje is, hátulja is, ahhoz képest lágya futóműve, túl sokat billeg, és én nem érzem azt a elemi erőt, tehát hangosabb, mint gyorsabb. Ehhez képest én azt gondoltam, hogy amerikai autóból nem verjük meg nagyjából soha Vinyus autóját, és tessék, egy libegő valamivel. Én mondtam az elején, hogy szerintem ott fog menni. Úgyhogy nem volt rossz, de mondjuk tényleg nem sportautó, tehát tévedés, igen. Aki azt hiszi, hogy ez egy sportkocsi. Gran Turismo. Jó, ennek picit ellentmond, szöges ellentét a kettő. Igen, csak hogy időben meg... Ennek ellentmond, hogy a Civic Type R-től egy 10-re van, de mindegy az első idejétől. A Focus RS-sel nem igazán akar összejönni egy jó kör, pedig mindent megteszünk az ügy érdekében. Csabinak a rajt sikerül jobban, hiszen 2,401 ezred alatt el is éri a 60-as tempót, azonban az első kanyarokban már Jani megy jobban. A hátsó egyenesben fej-fej mellett haladnak, majd Jani kicsit korábban fékez, így a max sebesség szintén Csabié, méghozzá 129,74 km/h-val. Ahhoz képest, hogy jó gumik voltak a kocsin, mégis most ezt éreztük a határának, de az eredmény összességében nem rossz, hiszen 1/10 az nem egetverő különbség. A Mustang nagyon meglepően jól teljesített, főképpen a Focus RS-hez képest. A rajt, bár nem tűnik elég gyorsnak, mégis vállalható idő, hiszen Csabi 3,101 ezred alatt eléri a 60-as tempót. A kocsi könnyen kezelhető, így a fiúk mernek agresszíven menni, amit mutat az 1,67 G-s gyorsulási adat is, valamint az, hogy a max sebesség Janinál 126,77 km/h, ami mindössze 3 km/h-val lassabb, mint a Focus RS, köszönhető ez annak, hogy a Focus a sebességváltás után nem ment elég jól. Mindent egybevetve el kell mondanunk, hogy a 10-sebességes automataváltó igenis jól dolgozott a Mustangban. Ezzel zárjuk is a műsort, hogyha ide klikkeltek, akkor feliratkozhatok a csatornára, és ezt tegyétek meg, mert ha nem, akkor nagyon megharagszom. Ha pedig ide föntre visszanézhetitek az előző adást. Köszönjük, hogy itt voltatok, tudjátok, keresetek bennünket Facebook, Insta, YouTube, mindenhol. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu